Isten hozta a városatyákat, a város egyesatyát, és kérem mindenkire Isten áldását. Ebben a szentmisében nagy örömmel vegyünk részt, töltekezzünk kegyelemben, Isten szeretete töltse el a szívünket, és mindig közelebb kerüljünk a Teremtő Istenhez. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete, és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a lelkeddel. Kedves plébános atya, kedves tartományfőnök atya, kedves atyák, kedves testvérek, akik most összejöttetek a mai napon, együtt imádkozunk és boldog Özséb atyánknak, a Pálos Rend megszervezőjének, vagy mondhatjuk így, alapítójának az imádságát, közbenjárását fogjuk kérni, és a Szent Mise után, ahogy plébános atya említettem, a boldog Özséb szobrot fogjuk majd megáltani. Özséb atya összegyűjtötte a remetéket, és minden egyes alkalommal összegyűjt bennünket, amikor a Szent Liturgiában és az imádságban együtt vagyunk, amikor Istent dicsőítjük, és őt kérjük segítségül a mindennapjainkban. Ezt kérte ő is, amikor a Pilis remeté, és aztán itt Pálos-Vörösmarty környékén is, és az ország különböző tájékán összegyűjtötte a remetéket, hogy együtt imádkozzanak édes hazánkért és nemzetünkért. Valahogy ez a több száz év összekapcsol bennünket. És ez a közös imádság, hogy egyre mélyebb legyen, ezért most ebben a Szentmisében, a Szentmise elején vizsgáljuk meg lelkiismeretünket és váljuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen megvétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzatok élettel Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Dicsőség a magasságban Istennek. Amen.
Könyörögjünk! Istenünk, Te boldog özsévet az irántad való szeretetből a pilisi remetességbe hívtad, hogy ott életét engesztelésül áldozza népért, s a szétszórtan élő remetéket összegyűjtse. Alázatos életéért és közben járó imádságára, hogy magyar népünk hitben és szeretetben egyesüljön. A mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Szent lecke Szent Pál apostolnak a Filippiekhez írt leveléből. Testvéreim! Uramnak, Krisztus Jézusnak fönséges ismeretéhez mérten mindent szemétnek tartok. Érte mindent elvetettem, sőt szemétnek tekintettem, csak hogy Krisztust elnyerhessem és hozzátartozzam. Hiszen nem a mózesi törvény útján váltam igazzá, hanem a Jézus Krisztusba vetett hit révén. Isten ugyanis a hit által tett igazzá, hogy megismerjem őt és feltámadásának erejét, de a szenvedésben is vállaljam vele a közösséget. Így hozzá hasonlulok a halálban, hogy ezáltal eljuthassak a halálból a feltámadásra is. Nem mintha már elértem volna, vagy már célba értem volna, de futok utána, hogy magamhoz ragadjam, ahogy Krisztus is magára ragadott engem. Testvérek, nem gondolom, hogy már is magamhoz ragadtam, de azt igen, hogy elfelejtem, ami mögöttem van, és neki lendülök annak, ami előttem van. Futok a kitűzött cél felé, az égi hivatás jutalmáért, amelyre Isten meghívott Krisztusban. Ez az Isten igéje. Istennek hála. Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent Lukács könyvéből. Amint Jézus és tanítványai mentek az úton, valaki megszólította őt. Követlek bárhova mégis. Jézus azonban ezt mondotta. A rókáknak van vackuk, az ég madarainak fészkük, de az emberfiának nincs hová fejét lehajtania. Egy másikat felszólított, kövess engem. Az így válaszolt, Uram, engedd meg, hogy előbb elmenjek, és eltemessem apámat. Hagyd a holtakra, hadd temessék el halottaikat, mondta neki. Te meg menj, és hirdesd az Isten országát. Egy harmadik ezt mondotta neki. Uram, követlek, de engedd meg, hogy előbb elbúcsúzzam a családomtól. Jézus így válaszol. Aki az eke szarvára teszi kezét, és hátrafelé néz, nem alkalmas az Isten országára. Ezek az evangélium igény. Áldunk téged, Krisztus! Dicsértessék a Jézus Krisztus!
Én is szeretettel köszöntöm Frici atyát. Úgy eszembe jutott, hogy 60 plebános korában ott a Szent Gellért templomban egy nagybőjti lelki gyakorlaton együtt voltunk, akkor még fiatalon. Szeretettel köszöntelek mindannyiutokat, és örülök, hogy Boldog Özséb atyánknak a szobra felállítása alkalmából egy ilyen szép ünnepségen most részt vehetünk. Ahogy Botond atya már említette is, hogy összegyűjtötte a remetéket, hát úgy érzem, hogy most, amikor ez a szobor elkészült, Boldog Özséb atyánk szobra, hát ez a szobor jelképesen azokat az őseinket is, azoknak legyen egy emléke, akik valamikor századokon keresztül itt voltak, itt éltek, itt imádkoztak, itt dolgoztak, sok-sok emberen segítettek a legkülönfélébb munkákkal, megtanították az embereket nem csak imádkozni, nem csak a jóra, a szépre, hanem a munkára is, az odafigyelést, a szőlőmunkás és minden más, amit itt csináltak. Hát Özséb atyánk szobra emlékeztessen majd bennünket erre is, hogy milyen sokan voltak itt annak idején. De a Mária úton haladva, ugye ez egy újabb kor elképzelése, és hát Pálosvörösmarty most ennek a Mária útnak egyik állomása. Úgy érzem, hogy ez a Mária Park, így hívjuk, vagy így nevezzük, ez egy pihenőhely, megállóhely, de azt szerették volna, akik ezt kigondolták, és a Dobróka családnak köszönjük meg elsősorban, hogy ők ezt ki is gondolták, meg is tervezték, hozzá is járultak, fontosnak tartották, hogy ez illő legyen azoknak a személyeknek a tiszteletéhez, akiknek a szobra itt van, és hát akik igazában bennünket, mert akár a Szűzanya, akár Szent István király, most Boldog Özséb, és majd még lesz egy domborbű, ami névadónk Remete Szent Pál atyánk halála, hogy mindezek igazából az örök jóságra és az örök szeretetre irányítják rá a figyelmünket, hiszen az életünknek, minden embernek az élete, a végső cél, az pedig az Istenhez hazajutni. Tőle indult el az életünk lehellete, és vissza kell menni ő hozzá, de ezt már mi döntjük el, hogy megyünk el. És úgy érzem, hogy most ez a Mária Park, akik itt esetleg ezen a Mária úton zarándokolnak, és itt megállnak, akkor ezeket a szobrokat látva óhatatlan, hogy a figyelmüket ne irányítsák azokra, akikre ők odafigyeltek, akár a Szűzanya, akár Szent István király, mert a Szűzanya igent mondott a mennyei atya örök tervére, hogy a szeretet emberi testben megjelenjen közöttünk, hogy megtanítson téged is, engem is, mindegyikünket, hogy ebben a világban küszködve, bajlódva, sok minden munkával, fáradtsággal, hiszen arcunk verejtékével keresünk sokszor a kenyerünket, sok viszontagságon kell átmennünk, de mégis ebbe a világba, erre a földre, ami körülményeinkbe eljött, hogy velünk legyen, velünk lakjon, velünk járta az életnek az útját 33 éven keresztül, és minden, amit a mennyei atya az ő idejében, ebbe a 33 évben bekódolt, betervezett, akkor azt kimondta az Úr Jézus, hogy beteljesített, teljesítettem, atyám, az akaratodat. És ez a mi hivatásunk is, hogy teljesítjük az Atya akaratát. Mi most itt vagyunk, most még dolgozunk, és nem tudjuk, hogy holnap hogy lesz, csak tudjuk azt, hogy az, aki minket megteremtett, aki elindította a mi életünket, és rábízott bennünket a szüleinkre, hogy ebben az emberi testünkben itt éljünk, segíteni akar, testvérünk akar lenni, táplálni akar bennünket, hogy ezen az úton el ne fáradjunk. Most mindegy, hogy Mária útnak nevezzük, de ha Mária útnak nevezzük, és ha a Szűzanyával, Máriával járjuk ezt az utat, akkor biztos, hogy az ő fia Jézus által a mennyei atyához fogunk hazaérni. Hiszen nem csak az a kitüntetésünk, hogy megteremtett bennünket és a mennyei atya az életünket, a halhatatlan életünket lehelte,
hanem az a kitüntetésünk, hogy gyermekeivé fogadott bennünket. Megteremtette a világot, és azt mondta, hogy ez a világ jó. A bűnt rontotta el, de azt nem ő teremtette, azt nem ő akarta. Jött és segít nekünk 2000 évvel ezelőtt, eljött, hogy segítsen a bűnt minél jobban kiírtani a szívünkből, hogy ne rontsa az életünket, ne tegyen bennünket rabbá, ne alázzon meg bennünket a bűnöknek és a mulasztásoknak, a kegyetlenségeknek a gondolata, a hibája. Ne legyünk kegyetlenek, gyilkosok, rablók, stb. Van sok ilyen is, mert a sátán sok-sok embert meg tud téveszteni. És én azt is elmondhatom, hogy ott nálunk a szomszédban ott vannak vagy 800-an, akik már nem is szabadon, hanem ott vannak, élvezik a sok egyszerű ember adójából a mindennapi élet kényelmét. De az Úristen, az Úr Jézus azért van közöttünk, hogy a teremtett világot is jónak teremtette, és minket a saját képére alkotott, minket nem teremtett, minket megalkotott a saját képére, hogy a szeretet gyermekei legyünk. És ezért, hogyha mi a szeretetnek a gyermekei vagyunk, akkor ne legyél már mérges, haragú, durva, veszekedő, kiabálós. Mosolyos, kedves, jóság, minden. Mert mi a szeretet gyermekei vagyunk. Legalábbis annak kell lennünk. És azért adta nekünk önmagát is, azért akarja, hogy ne csak a világ legyen jó, a teremtett világ, hogy megérezd az ő szeretetét, megérezzük az ő szeretetét a nyíló virágban, az ízes gyümölcsben, vagy a szelet kenyérben, mert mindezt azért adta, hogy örüljünk neki, hogy tápláljuk az emberi testünket, amit majd eltemetnek. De ebben ez az emberi testünk hordozza azt a halhatatlan életet, ami az arcunkon, a beszédünkön, a viselkedésünkön keresztül nyilvánul meg, hogy milyen lélek lakik bennünk. És nagyon akarja az Úr Jézus, és azt hiszem, hogy pontosan azért engedte meg, hogy ott a keresztfán ne csak ott felfeszítsék a kezét, meg a lábát, szögeljék oda, hanem hogy már mikor meghal, míg a lándzsával átszúrják, megnyissák a szívét is, ugye? Hogy a szeretet végtelen kincstára megnyíljon. Miért? Hogy tanítson bennünket, tápláljon minket, hogy szeretni tudjunk, jóságosak tudjunk lenni. Ne hazudtoljuk meg, hogy nem vagyunk a jóságnak, vagyis Istennek a gyermekei. És ez úgy érzem, hogy most a Boldogos Év szobrának a felállításával ő összegyűjtötte azokat, akik a tatárdólás után, ezután a nagy országégés és pusztítás és gyilkolás után, amikor teljes elkeseredés és minden van az országban, amikor felégettek minden kegyetlenül, sátáni módon, mert ahol ölés van, pusztítás van, ott a sátán dolgozik, és akik ezt csinálják, azok sátán bérencek. Aki nem a jósággal van, az a gonoszszal van, aki nem a szeretettel van, az a gonoszsággal van. És ezért mi azért is vagyunk most is itt, hogy Özséb Atyánkkal együtt mi is arra nézzünk, aki maga az örök jóság és szeretet. Nekünk ilyeneknek kell lennünk, és a mi világunkban nekünk kell képviselni. Így gyűjtötte össze akkor is azokat a remetéket, akik bámkodtak amiatt, hogy ez az egész pusztítás történt az országban, akik úgy érezték imádságos szívükkel és lelkükkel, hogy azért engedte meg a Jóisten, mert valamiképpen még jobban meg akar tanítani, vagy figyelmeztetni bennünket, hogy jobban figyeljünk oda a jóságra, az Istenre, hogy az üdvösségünket jobban munkáljuk. És azt hiszem, hogy most, amikor ennyi század után a Boldogos Év szobrát itt, hogy felállítjuk, akkor most ugyancsak egy elég nagy pusztítás után vagyunk, de most nem fizikailag égették fel az országunkat, hanem lelkileg. És még itt is, a falvakban is, városokban is, amikor olyan közömbössé váltak, nem baj, majd lesz valahogy.
Nem szabad ilyen. Azért van nyitva az Úr Jézusnak a szeretettől lángoló szíve, hogy ne legyen közömbös. Egyetlen életünk van, egyetlen döntéssel, és a halál pillanatának a döntésében benne lesz egy örök sorsunk. És itt van közöttünk a szeretettől lángoló szívű Jézus, aki izgul miattunk és fél bennünket, hogy jaj, átölellek benneteket, én veletek együtt hordozom az igát, együtt hordozzuk, mert az én igám édes és az én terhem könnyű. Segítek nektek is. Itt hagyja önmagát a kenyér ruhába öltözötten, hogy tápláljon bennünket, hogy nehogy megfogyatkozzon a szeretet a szívünkben, az életünkben. Mert a szeretet Isten, és Jézus Krisztusban emberi testet öltött a szeretet. És a szeretet megtanít bennünket, hogy ebben a világban lehet isteni lélekkel, isteni módon élni. És mikor Özséb atyánk szobra itt van, akkor ő arra tekint föl, aki meg is mutatta neki, hogy ilyen ezzel a bizonyos lángcsodával, amit Bocsánat atya már említett, és ugye ő a pilisi remetességében látta ezt, amikor hogy a pilisi éjszakában rengeteg lángocska megjelenik az erdőbe és a fák között is, és ezek a lángocskák mind hozzá közelednek, és a keresztjénél, amit a barlangja előtt felállított, ott egy hatalmas lángá egyesült, és ezt vette ő isteni figyelmeztetésnek, hogy minket is ilyen lángoknak látott Boldog atyánk századokkal ezelőtt. Hogy majd igen, nekünk kell világítani, nekünk kell a krisztusi fényt továbbadni, de nem csak nekünk, hanem nektek is, és mindegyikünknek, mert hordozzuk a szeretetnek a keresztjét a homlokunkon, a keresztség által lettünk Isten gyermekei, és nekünk ezt a fényt, ezt a lángot, a szeretetnek a lángját a mi szívünkben is fel akarja gyújtani, hogy lángoló szívvel, lángoló szeretettel, türelemmel, alázattal, szerítséggel és így tovább, az erények megélésével tegyük szebbé a magunk, a környezetünk, a szeretteink életét. De nem csak ezt, mert nekünk a párosoknak azért külön a hivatásunk is az, hogy ahogy leírták a régi remetékről, amikor hogy elhagytak mindent, a foghatót, láthatót jobban, hogy megtalálják a mindent, mert a minden az örök az Isten, minden más mulandó. És ezt, hogy megtaláljuk, és Özséb atyánk erre figyel, az isteni figyelmeztetés által összegyűjti ezeket a remetéket, hogy közösen imádkozzanak, és a közös imádság az mindig nagyobb erővel, nagyobb hatékonysággal van, hogy érezzük azt, hogy nem vagyunk egyedül, nem vagyunk magunkra hagyatva, hogy egymást is segítjük. És ezt akarja az Úr Jézus, hogy ez az egy isteni szeretet és jóság hassa át mindegyikünknek az életét, a környezetét, hogy mindenkiből ez sugározzon, mindenki ezt a szeretetet és jóságot próbálja megélni, hogy a világ, a teremtett világ jósága rajtunk keresztül, a szavaink által pedig váljon Isten dicséretté és magasztalásá. A virág kinyílik és kitárja a kelyhét, dicséri az Isten létével. A teremtett világ, a környezetünk szépsége, minden, ami létezik, mind létével dicséri az Isten. És éppen ezért nekünk kell szavakba foglalni, és amikor énekelünk, zengjük az éneket, amikor hálát adunk a szépségét, a jóságért, az igazságért, a szentért, akkor mindig az, hogy ezt mi mégis tudjuk fogalmazni, és ezt várja tőlünk, hogy legyen a mi ajkunkon Isten dicséret és magasztalás. Ahogyan a őseink is a Zsolozsmát, ugye a Szentírásban, amit a Szentlélek iratott le, a zsoltárokat, ezeket zengték már akkori századokkal ezelőtt, és így akarták, a Szentlélek által sugalt gondolatokkal akarják, hogy mi is azokkal a gondolatokkal, szavakkal dicsérjük az örökké létező Isten, ahogy a Szentlélek leíratta. És hát ezért saját szavainkkal, meg akárcsak más betanult imával is szabad, de amikor a Szentírásnak a szavaival, vagy az Úr Jézus által tanított ima szavaival imádkozunk, akkor isteni szavakat használunk, és azzal fejezzük ki a hálánkat, dicsőítésünket, magasztalásunkat, a kéréseinket, a bűnbánatunkat, ugyancsak
És ez így nagyon kedves a Jóisten előtt. Ez az esemény, hogy Boldog Özséb atyánknak a szobra megáldásra kerül itt a Mária Parkban, azért egy másik gondolatot is kifejez. Nem csak az, hogy Istenem, légy áldva és magasztalva, hanem ahogy az Úr Jézus eljött hozzánk, mert szeretett bennünket, kitárta a karját és engedte, hogy keresztre feszítsék, hogy ez a kitárt kar mindig legyen figyelmeztető a te számodra is, szeretlek téged, érted vállaltam, a te bűneid engesztelésére is vállaltam a szenvedést, a sebeket, hogy az én sebeim által gyógyuljatok meg, vagy ahogy Izaiás próféta a mostantól számítva visszafelé körülbelül 2600 évvel ezelőtt írta le, hogy a mi bűneinkért szúrják őt keresztül. Ugye, és Márjanoszán van ez a az irgalmas Jézus őszent sebének a kegyképe, ahol nagyon szépen, pont a középpontban van a szívseb, hogy megnyissa a szeretet kincstárát, hogy érezze meg, hogy Isten csak szeretni tud. Isten mindenkit szeretettel vár, és engedte és hagyta, hogy a keresztre odaszögezzük mink az emberek, a bűnös, az Isten tagadó, a káromló ember, most is odaszögezi, a tagadó ember, a közömbös ember, aki már most is nem a vasárnap, nem a szentmisére igyekszik, hanem a multiközpontokba vagy üzlethelyben. És fájó szívvel látja, de mégis kitárt karral van most is közöttünk, hogy tartsunk bűnbánatot. Édesanyánk, akinek itt van a szobra szintén a Mária Parkban, aki nekünk adta ezt a szeretet forrását, aki erre a világra szülte látható módon a láthatatlan élő Isten, a szeretet megtestesült valóságát, hogy közelből, érintőlegesen, most a kenyérruhába öltözötten a feltámadt Krisztus tápláljon bennünket ebben a szeretetben, hogy nehogy megtévesszük bennünket a hamis világ, nehogy mink is közömbössé váljunk, nehogy minket is sikerüljön a gonosznak rávenni arra nagy kampánybeszéddel, hogy ez a jó, meg úgy jó, meg minden, hogy Istenük a has, így mondja a Szentlélek, így íratta le a Szentírásba, hogy Szent Pál mondja, hogy az Istenük a has és azzal dicsekszenek, amit szégyelniük kellene. Kell enni, meg kell ruházkodni, legyen szép lakás, legyen bútor, nem baj. Ezt mind adta az Úristen, de ezt mind itt hagyjuk. Akármennyit összehalmozunk, minél többet, annál nagyobb lesz a halom, a por és a hamu, de magunkkal visszük a halhatatlan életünket is. Jézus nem a anyagi javaidra kíváncsi, hanem a szívedre, és ezért mondja nekünk, hogy tanuljunk tőle, mert ő szelíd és alázatos szívű. És ezt kell megtanulnunk, hogy az ő szíve szeretetével lássunk. Exupéry mondja, hogy nem ezzel a szemünkkel látunk jól, hanem a szívünkkel. És ezért nekünk erre kell odafigyelni. Ha a szívünkkel nézünk, azt az Úr Jézus így lát bennünket. És milyen jó, ő látja a szívünket. Mi egymásban nem annyira látunk, de megnyilvánul azért a szívünk jósága és a szeretete. De azért a te isteni testvérünk Jézus azt is elmondta, hogy zsidókról, hogy ez a nép ajkával tisztel engem, meg mondja a szöveget, mondja, de a szíve távol van tőlem. Hát nekünk a szívünk legyen be, a szívünkbe fogadjuk őt. Ne az ajkunkon elsősorban, hanem a szívünkben, hogy a szerető szívűek, a jóságos szívűek tudjunk lenni. Ugye csodálatos az Anyaszentegyházunk születése napja pünköstkor tüzes lángnyelvek jelennek meg az apostolok feje fölött, hogy felgyújtsa őket, a szeretetnek a lángját, hogy égjen és robogjon a világ végezetéig minden, hogy a krisztusi szeretet fényében járhasson mindenki, hogy senki le ne tévedjen a szeretet királyi útjáról, hanem hogy mindenki eltaláljon a földi életéből az Atya dicsőséges otthonába,
mert oda hivatalosak vagyunk, ott már föl vagyunk jegyezve, mert meg se teremtett volna az egyikünket sem, ha nem szeretett volna. Ha pedig örök szeretettel szeret, tudnom kell, hogy mindent elkövet azért, vagy megpróbál legkülönfélébb eseményeket is megenged az életembe, de mindig azért, mert ő azt akarja, hogy ne csak pillanatilag, ne csak rövid idő, hanem örökre tudjak boldog lenni, és örökké én is lángoljak majd a szeretettől, és egyesüljek én is az örök lánggal, Krisztussal, az örök fénnyel, és így legyek én a Krisztusi fénynek a hordozója. Így gyűjtötte össze Özsébatyánk is a lángokat. Néha csak pislálkodunk mink is gyarló emberként, de mégis ezzel a lánggal kell, hogy égjünk. Ezt kell talán a mai ünnepen is kérnünk őtőle is, még őseinktől, akik itt megszentelt lábaikkal itt dolgoztak, fáradtak, imádkoztak, dicsérték és magasztalták az Isten, összefogtak közösségbe és segítették egymást. Azt hiszem, hogy talán nagyobb buzgósággal figyeltek oda a Teremtő Istenre, hálásabbak voltak talán a kapott javakért, mint a ma világa. Ma úgy érzem, hogy azért fogyatkoztak meg a templomban a helyek, mert már majd vagyok én Isten nélkül is. Igen, 100 évig. Mondja. És utána? De mi örökre akarunk élni, és kénytelenek is leszünk. De nem mindegy, hogy ő vele, és ő azért gyűjtötte össze a remetéket, azért imádkoztak, és ez a hivatásunk, sokszor elmondtam zarándokoknak is, hogy amikor ti dolgoztok, fáradtok, munkálkodtok, ebédet kell csinálni, meg mindent, ugye asszonyoknak, a legkülönfélébb munkahelyen kell dolgozni. Nincs idő arra, hogy nem tudom, akkor imádkozgasson az ember. De a pálosoknak, nekünk a hivatása, ha nem is mindig ilyen kitárt karral, de mégis, hogy az Isten színe előtt, az oltári szentség előtt könyörögjünk. Ők most nem érnek rá, Uram, de én imádkozom, vagy mi imádkozunk, hogy áld meg, Urunk, a népünket, tedd lobogóvá és lángolóvá a szívüket, hogy öröm legyen a szívükbe, hogy ne keseredetten, ne rettegve, ugye mennyi minden van a világban, hanem békésen, és szeretett szívvel tudjunk élni, és így boldogok tudjunk lenni igazán ezen a földön. És ezért imádkozunk, ez a hivatásunk, és ezért hagyták el sokszor a mindent, a földi, látható javakat, és nagyon puritán, nagyon egyszerű és szegények és körülmények között testi és lelki dolgokat élve, voltak a barlangokba, vagy elvonultam, vagy később a kolostorokba, de mindig arra törekedtek, hogy a lélek legyen erősebb. A lélekre és annak örök sorsára jobban odafigyeljenek, mint minden másra. Ezért fölfelé kell nézni. Ezért a szobor is úgy van kitárt karral, és fölfele néz. Az örök jóságra. Nincs ott a korpusza, az Úr Jézus teste a szobor, nincs ott a kereszten, és sokszor már így ábrázolják, mert én nekem kell oda menni. Én legyek áldozat, én legyek a Krisztus követő, én legyek az, aki itt a földön felajánlom a magam életét, imáját, szenvedését. Én legyek az, aki áldozattá válok Krisztushoz hasonlóan, hogy minél több ember üdvözüljön és eljusson az örök boldogságra. Köszönjük, Urunk, ezt a szép eseményt, köszönjük a pálos vörösmartyiaknak és mindazoknak is, akik ebben a Pál Mária Parknak a létrehozásában, kigondolásában, megtervezésében, munkájában, odafigyelésében, gondozásában részt vesznek. Mennyei Atyánk, nem azt várják, mert neked te dicsőséget letették, de mi is köszönjük. Szűzanyánk, te legyél az, aki szeplőtelen kezeid által, amiként a Szent Koronát is népünket, bennünket, Szent István király országa népét elfogadtad, és királynőnk lettél, és nekünk adtad az örök királyt, Jézus Krisztus, a szeretet királyát. Te legyél az, aki az itt imádkozó embereknek, vagy akik a parkban ott megpihennek, a zarándok úton esetleg haladva, és imádságra hangolódnak,
Te legyél az édesanyánk, aki szepültelen kezeid által az itt elhangzó imákat, kéréseket, hálaadásokat, bűnbánatot te viszed Szent Fiadhoz, hiszen te vállaltad fel a történelmünk folyamán, most az utolsó körülbelül 200 évben, hogy te is könnyek között rimánkodva figyelmeztetsz bennünket, mert te nekünk is édesanyánk vagy, hogy térjetek meg, tartsatok bűnbánatok, figyeljetek oda fiamra, térjetek meg, mert ha nem, akkor elpusztul a világ, és mennyire szeretetlenné vált a világ. Nagy hivatásunk van most Boldog Özséb szobrának a felállítása és megáldása alkalmából. Gyulladjon fel még jobban a szívünkben a szeretet, a hála, és a köszönet, minden köszönet a jó Istennek kell, hogy a jó Isten felé kell, hogy szálljon. És segíts bennünket, Urunk Jézus Krisztus, te legyél az az isteni testvérünk, aki szíved minden szeretetével továbbra is velünk járod az életnek az útját, továbbra is táplálsz bennünket. Édesanyám, te pedig, ahogy sokszor kérjük tőled minden nap is, hogy most is, meg halálunk óráján is imádkozzál, segítsél imádkozni nekünk, hogy el ne tévedjünk az úton, közömbössé ne váljunk, ne tévesszenek meg a problémák is, a nehézségek. Urunk Jézus Krisztus azt mondta, teljesítettem, Atyám, a te akaratodat, és a kálváriás út nem volt könnyű. Meg is rendült, mint ember, maga az Úr Jézus is, ha lehet, ne kelljen, de úgy legyen, Atyám, ahogy te akarod, a mi életünkben is, mennyei Atyám, akármi következik, legyen meg a te akaratod, csak a szeretetedet meg ne von, és a mi szívünkben is meg ne hűljön a szeretet és a ragaszkodás, mert mi tudjuk és hisszük, hogy az Isten szeretőknek, az Istenben bizakodóknak, az Istenhez fohászkodóknak minden örök javukra válik. Többször is említettem már, Foucault atyának a megfogalmazásában volt, amikor a Szahara szentje ő, és ő mondta azt, hogy ugye Jézusom, azért annyi irgalomra mi is találunk nálad, mint a jobblator. Ez a vigasztalás tölt el bennünket, de többre találunk. Így szeres bennünket, Boldog Özséb Atyánk, pedig légy közben járunk. Áld meg mindannyiunknak, és esd ki számunkra, hogy lobogó lángokként a szeretet imádsága lángoló boldogságával, örömével dicsérjük és magasztaljuk az Isten, és innen a földről a szentek dicső seregével és az angyalok kórusához társulva mi is zengjük örökké. Áldott légy, Urunk, és legyen dicséret, magasztalás most és mindörökké a te számodra. Amen. Kérjük, kedves testvéreim, gondviselő mennyei atyánkat, hogy a szent hitvallók példája nyomán szentségben és igazságban járjuk a földi élet útjait. Segíts kegyelmeddel egyházad minden tagját, hogy valóban a föld sója és a világ világossága legyünk. Adj egyetértést a népeknek, és támasz önzetlen békesség szerzőket az egész világ javára. Add, hogy úgy fáradozzunk családunk és embertársaink jólétéért, hogy mentek maradjunk a világ bűneitől. Adj nekünk irgalmas szívet, hogy bajba jutott embertársaink segítésével rójuk le az irántad való szeretet adóját. Add, hogy a betegek és a szenvedők a szentek példájára Krisztusi lélekkel viseljék keresztjüket. Mennyei atyánk, nyisd meg lelki szemünket, hogy nagy testvéreinkben, a szentekben megcsodáljuk, mire képes kegyelmeddel az ember. Boldog Özséb közbenjárására erősítsd akaratunkat, hogy földi hivatásunknak hűséges betöltésével
méltónak bizonyuljunk szent példaképeinkhez, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Imádkozzatok testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Istenünk, Te boldog özsép lelkében a régi ember helyébe a saját képedre kialakítottad az újat. Add, hogy mi is lélekben megújulva ajánlhassuk fel ezt az engesztelő áldozatot. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. Emeljük föl szívünket. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked. Mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten. Mert magasztalnunk kell gondviselésed csodálatos titkát, hogy választottaidban, akik országodért magukat Krisztusnak szentelték, magyarló embert az ősi ártatlanság állapotára hívó, így már most megtapasztalja azokat a javakat, amelyeket a jövendő életben teljesen birtokol. Most ezért a szentekkel és minden angyallal együtt dicsőítünk Téged, és még nélkül zenjük.
Istenünk minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd rá szent lelkedet, hogy számunkra, ami Urunk Jézus Krisztus, teste és vére legyen. Ő, mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka, Halálod hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk feltámadásodat, amíg el nem jössz. ezért fiat halálának és föltámadásának emlékét ünnepelve felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kejhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek mindnyájunkat, akik Krisztus testében és vérében részesülünk. Visel szíveden, Urunk, egyházas sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Csaba érsekünkkel, és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a föltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel az ő jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, így dicsőítve magasztaljuk téged, Jézus Krisztus a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozzunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod,
bocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól. Adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk. Még reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Amen. Urunk Jézus Krisztus, Te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenkor. Íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya.
Könyörögjünk! Istenünk, Te boldog özsébet, kegyelmet tüzével kiválasztottad, hogy egyházadat új Isten szerető közösséggel gyarapítson. A szent áldozással megerősödve kérünk, segíts, hogy példáját követve Téged mindennél jobban szeressünk, s vele barátaink üdvösségét szolgáljuk. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Kedves testvérek, most a Szent Mise befejező áldása után elénekeljük a himnuszokat, és ezt követően megyünk majd ki a Mária parkhoz, hogy ott Csoka János tartományfőnök atya megáldja az új boldog özsébi szobrot. Most fogadjuk az órálást. Az Úr legyen veletek! Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. Szent mise véget ér, menjetek békére. Istennek legyen